private lessons. De mielőtt elkezdenénk az egyéni leckézést, Before we start the private lessons, azt szeretném megemlíteni, hogy a vívás tanításához nagy szükség van egy néhány pedagógiai és metodikai ellenre. we need some technical and methodical things to teach. Yes. This is very important, Főleg az egyéni. especially for the private lessons. Az elméleti, pedagógiai elméleti dolgokat nem szeretném nagyon We wouldn't like to explain kihangsúlyozni, too much. inkább We would like to focus on a technical gyakorlati részét, oldalát practical section. szeretném bemutatni. We would like to demonstrate De that. viszont meg lehet említeni, hogy minél nagyobb a sebesség, annál hibásabban lesznek a dolgok If the speedness is much, végrehajtani. if the speed is increased, it could be more difficult to do the drills. So you have to think about this. A sebességet a vívásban, azt az ellenfél adja meg. The speed depends Mert on ha az the fencing, ellenfél your opponent. lassan, If the akkor opponent kell alkalmazkodni, és is slow, fordítva. you have Ha to gyorsabb, akkor még gyorsabban kell. you have to change your speedness regarding your opponent's speed. Jó, még annyit akartam mondani, hogy ez mindenki ismeri biztos, hogy a sebességfejlesztés To lassúról improving gyorsabb the speedness of the nevelni. student, it's proceed from the slower way to the faster way, in step by step. So you have to learn and you have to improve your students' speedness, Persze, from step by step. persze arra kell menni, hogy gyorsabban is csináljuk a dolgokat, tehát növeljük a gyorsaságot, If we increase the speed, nem szabad elhaladni a teljes exekúciót. don't forget the correct execution all the time. Még azt szeretném mondani, most hogy lassan elfog, a távolságokról szeretnék beszélni még. We would like to discuss about distance. Az edző úgy fogja tanítani a távolságot, Coach has to hogy teach persze distance. mindenki tudja, hogy van kicsi távolság, It's középső very obvious there is small distance, medium, és nagy távolság. big distance. De viszont a gyakorlatokat eleinte az edző helyből fogja csináltatni a sportolóval, But at the first time, you have to practice with your students without steps. lépéssel, Then later with steps. lépéskitöréssel, kitöréssel, Yes. The second will be one step. Then later one step and lunge, ugráskitöréssel jump and lunge, és kombinálni. and combinations. Visszatérőleg az egyéni leckére, Back to the private license. Private. ezeket a távolságok, ezt a távolságnevelést This way of teaching to the distances. az edző úgy tudja elérni a legkönnyebben, The easiest way for a coach hogy különböző jeleket ad a sportolónak. is using different type of signals for the students. A jelek a felfegyverkezett kézzel lehetnek, They can get signals by lábbal, his hand, testtel, his women, his body, his leg. és akkor még azt is el lehet mondani, hogy a távolságokhoz megfelelően olyan jeleket mutat az edző, Regarding for the distances, it could be different signals. például, hogyha For
meghúzza, csak a kezét mozgatja, vagy meghúzza, csak if he just moving his hand, akkor a sportoló, az ellen, nem sportoló, az akkor támadást fog csinálni. example, if the coach withdraw Hogyha his az edző hand, azt a the jelt, student has to react immediately and attack him. hogyha az edző azt a jelt adja le, hogy először elindul a láb, és a láb után indul a kéz, akkor a sportoló automatikusan ellentámadást fog csinálni. If the coach should get the signal with his leg the first time, the student has to react. Tehát, If the coach should get the signal with az edző a lábával indul, és azután a kezével, And a after sportoló úgy fogja his fel, hand. hogy az ellentámadást fog csinálni. The student has to do a counter-attack. Hogyha az edzőnek gyorsan indul a keze, If és the azután a lába, hand of the coach will start fastly, then later his leg, akkor a sportoló rögtön védekezni fog. then a student has to do a parry. És hogyha az edző azt mutatja, láb és kéz egyszerre, aztán akkor most egy pár helyből egy pár gyakorlatot csinálunk, ami This will start drill from without moving, without steps. előkészítő gyakorlat, az Preparation a drills. kar meg a hegyekben. Practice with the arm and with the point of the blade. Tehát kicsi távolság. Small distance. Még csináljuk egy gyakorlatot. Okay. There's another drill to warm up the fist, wrist. Okay. Hát, most megpróbáljuk a távolságot. We will increase the distance. Distance will be longer. Most bemutatom eleinte penge érintkezéssel First we'll be just, néhány- just touching the néhány blades. jelt, amit elmeséltem az előtt. Okay. He will demonstrate some signals, what we discussed before. What could be the signal from a coach? Most megmutatom, hasonló jelletek azok, de He will demonstrate other signals, but Tehát there is no. ezt főleg a kezdőknél alkalmazzuk, hogy a sportoló It's good for beginners just to feel the blades by the coach's blade, feel the contact. Amikor a sportoló nagyobb, meg fejlett, meg többet tud, akkor saját magától érzi a távolságot. If a student is on a higher level, I mean he's advanced faster or going to a competition, they will feel the distance automatically or individually. So you don't need that type of blade contact.
távolságból. This was the distance, lunge Amikor ezt úgy distance. is neveznek, biztos tudjátok, It's ez called, néma lecke. it's called a silent lesson. Csak a sportról csak a jelek után tudja, hogy mit kell csinálni. There's no speaking. The students has to react just for the signals. So there's no discussion at all between the student and the coach. Nagyon magabiztos kell legyen egy sportoló, hogy épp ilyen kritikus, ilyen kicsi távolságból dolgozom. Ezért arra gondoltam, hogy egy pár hasonló megoldást megcsinálni, kicsit nagyobb távolsággal, lépéskitörés távolságból. Tehát egy kicsit meg fognak változni a jobb. Okay, we will increase the distance. The student has to be very confident to do this type of drills. Viszont But the first hasonlóak a jelek, hasonlóak, de a megoldás még kicsivel másabb távolság. The signals will be almost the same, but the distance will be different. Nagyjából ezek voltak a jelek. So those were the signals mainly. Most próbálunk egy persze hasonlóan. Now we try to demonstrate. Most azt csináljuk, hogy mikor nincs tengében építkezés. There is no contact with the blades. Egy egyenes meghívóra, vagy valamire, a sportoló It's a simple invitation. sportoló csinálni, nem dobja el a magát, The student, nem úgy bele, hanem csak egy falacs áramlás. the student has to do a feint action. Yes. És ennek különböző megoldása van. There are different Hogyha solutions én, for hogyha én this. reálisan válaszolok mindenkő, akkor ő defenzív. If I would like to react as Ha másképpen in a realistic way as a coach, igen, akkor a sportoló defenzív fogja megoldani. then the student has to fence in a defensive way. Yes. Hogyha én nem megyek bele az ő a falcs If I won't react his akkor feint ő attack, fogja offenzív megoldani. he has to do the action with a defensive way. És utána a falso, la reazione è sparata di questo tipo. Ja, ma per più reale, ciò che vediamo che faccio tanto, come fai falso.
Extreme síjegyzés. Akkor most ez volt egy két variánsos. This was two types of situation. Na most egy másik gyakorlatot csinálunk, ami persze gondolom, hogy már a legkomplikáltabb, szóval nem komplikáltabb, sokkal több megoldást. So many different type of solution for this drill. Na most, én megint fogok csinálni egy egyenes meghívást. Coach will do a simple invitation. A sportoló megpróbálja keresni a pengét. The student try to find the blade. Én erre tudok válaszolni sokféleképpen. Meg tudom támadni. Has a lots of solution. For example, attack him. Meg tudom támadni. Egyszerűen nem csinálok semmit, ott maradok. Or simply don't do anything. Egyszerűen nem támadom meg, nem maradok ott, de azt se hagyom, hogy fogja meg a pengémet. Or he don't do anything. He don't attack the student, but they don't let the students to find the blade. Vagy mikor be akarja keresni a pengét, akkor hátralépek és beteszem a vonalat. If the students would like to find the blade, the coach will step backward and give him a point in a line. Și linia mai cauți o dată și bați de jos. Da. Tu ești sus, tu ești jos. Am este jos. Nu. Bine. Cauți. Nagyjából erről van szó. Viszont van egy pár alap, elméleti alapelvem nekem. There are some principles. Amit más edző és más hívókönyvekben, tehát én nem használom. Hiba lehet, hogy nem This is his ideas and experience about fencing. Maybe you find different data about different books and you can listen different data about different coaches. This is good. Nem tanítok szúrást egyéni iskoláztatásba lépéssel. I don't teach simple thrust in a private lesson with a step. Csak kitöréssel. Just with lunge and with the other options, variations. És persze, hogy bemeleg van neki levető, akkor of course, if there is a warming up mindig, or some relaxation drill. Állítólag voltam én is egy ilyen franciaországi edzőként,
és azt mondták, hogy, he was in France in a coaching course. és azt mondták, hogy minden lépés előkészítés. Tehát nem létezik támadás lépés. Én nem így tanultam, de rájöttem. They said to him, every step is a preparation, but he didn't agree with because he finds this. És rájöttem, hogy a mostani íráskodásban and he has an idea. Nowadays, the judges, az a tendencia, hogy tényleg a lépéses akciókat büntessék, és kedvezi inkább, aki lépés után az ellenfél, a lépés után ellentámad. They punish those actions what are includes a step and other step or lunge corrections. Igen. És mondom, hogy lehet, hogy nem a legjobb a legjobb metódus, ezt nem tanítom a lépéssel a szólást, de step and the thrust. Így gondolom, és ezzel akkor it's a good way. Kicsit beszélek a védésekről. We would like to talk about parry system. Például a védéseket, az egyenes védéseket, és nem csak a the simple parry and not just the complicated ones. Úgy tanítom, hogy két egyenes védés ugyanabban a pozícióban, tehát ugyanabban a védésben nem létezik. He teaches the parry system. There is no two same parry at the same line. In the same line. Kötelezően, hogyha az első riposzt egyenes, if there is the first riposte is simple, a második automatikusan degazsé. The second has to be disengaged. Disengaged. Has to be disengaged. Hogyha például távolság nagy, if the distance is big, akkor az első riposzt soha nem fog jönni egyenesen, hanem egyből degazséval fog. Never has to be a simple one. A nagy távolság miatt az ellenfélnek van ideje, sok ideje, hogy visszavédjen. Because of the big distance, the attacker has too much time to react in a different way. Körülbelül ennyit akartam elmondani. Még azt szeretném csinálni, hogy minden egyéni videóleckében, in every private lesson, úgy, ahogy van a bemelegítő része az eleje, there is a warming up section, warming up part. Úgy kell kötelezően létezzen egy levezető része. It has to be a final part, final for relaxation or yes. A levezető rész ez mindig olyan kell legyen, hogy a sportoló kellemesen érezze magát. The final part has to be that the student has to feel very comfortable himself. Ne érezze, hogy nehéz, amit csinál, kedvel csinálja, lazán, hogy vezesse le a egyéni videóiskolának a nehézségét. He has to feel it's not a hard part. Maybe in the final part, it has to be a very easy part. It could be very comfortable for the student. És akkor bemutatok 2-3 gyakorlatot, amivel he will demonstrate 2 or 3 drills to do that. És akkor lássuk, megint megint a távolságot csinálni. At the end, at the final section, final part, the distance between the coach and the student will decrease again, just like at the first part of the private lesson.
egy másik. So with a second, different time. Körülbelül egy akartam mondani, és azt szeretném, hogy valakinek van kérdése, vagy lehet nehezebben. This is all about if you have any questions. Or if, I didn't understand the part of the steps. When steps or not steps, I didn't understand what you said. mikor volt érdekes, mikor nem. Genau. Azt mondtam, hogy én nem tanítok szúrást, támadást, szúrást, védéssel. He said, never teach a simple thrust with a step in a private lesson. Csak only Only with lunge Yeah. or with more steps. Because step for me is preparation. Okay. So as part of the warm-up element of a lesson, how would you then introduce a lunge into that? If you have a fencer who is not... Your question again, please. Sorry, as part of the warm-up beginning of the lesson, the fencer is not warm, they're not stretched so much. So then you... Az eleinte azért van, hogy szokja, meg javítsa, meg tegye pontra a kezét a leckéhez. At the first time, it's help to correct the student's arm Yeah, and movement in a private lesson. yeah. That is And a then point. maybe short lunges, then stretch lunges. Sorry? Then maybe short lunges as you introduce the lunge into the lesson. Tehát, hogy rövidebb kitörésekkel is. Jó, de az már benne van a leckében. Ez csak a kéz előkészítése. This is just the preparation of the hand. Yeah. This is all. Okay. Ez helyből van, without move, Without steps, without steps. Just for just for preparation. Hand, digitáció, meg a... the movement of fingers and the hand. This is good. Okay. So that is the only warm-up. But when you're moving, you don't want the fencer to be doing a great long lunge too early. Sort of ease them into the lunge. Yeah. Hát vannak nagy kitörések, de a kollega nem 32 éves, és már nem aktív sportoló. If you are doing the private lessons, of course you can use bigger lunges. That's okay. We didn't demonstrate it because of Yeah, the yeah, students. yeah, yeah, What yeah. we have now. That's all. Okay, yeah. So you can use the bigger lunges. No, yeah, it's okay. Was it your Well, material? not really. I'm talking about how the lunge is introduced into a lesson. Tehát, hogy megy But- a kitörés az iskolában? Hogy vezetett be a kitörést az iskolában? Hát egyszerűen úgy, hogy mikor az első témát csinálunk, tehát az első feladatot, az első So say- gyakorlatot, At the first drill, Yeah, so the first lunge for the pupil, a short, easy lunge, and then longer as they get more warmed up. Kérdezi, az első nyilván is rövidebb, és bemelegítő kitörés, nem, mert szerintem a sportoló, amikor leckéhez jön, a lábai tökéletesen be vannak Okay. When a student go to a private lessons, it is he has to do the warming up Before the lesson, Yes. yeah. Okay, yeah, okay. Oké, annyi volt csak a félreértés, hogy az iskoláztatás során melegített. Nem. Yeah. Any other question? How long has the student been working with you? How long have you been taking lessons? With the beginner, it takes 20 minutes, 20 to 25 minutes maximum. Yeah. I mean, how long has she been working with you? How many years? You're me or Ja, not? 14 év. 14 years. They work with you. But they finished. She's a coach now. Yeah. Yeah, I'm not. I know she's very young, but I don't know why. Maybe she started at 5, I don't know. Are you doing different lessons preparing the tournaments? Practice
csak alaptechnikát dolgozok, Sometimes just basic techniques. van, mikor taktikát dolgozok. Sometimes you work with tactics elements. Attól függ, vannak ilyen színes sablonleckék, úgy vannak, There are some shapes, patterns. de ez főleg akkor érvényes, mikor egy országos világbajnokság előtt a sportoló be kell melegíteni. Mainly on the case if there's a championship or bigger competitions. And do you start with the little ones only with technique or also just with tactic and technique? With the little ones, just at the beginning? What technique is it? Szerintem egyszerűen kell menni. Persze, You have to be very simple. At the first time, eleinte nagyobb hangsúlyt kell tenni a more focus technikába, on the de technique. nem szabad külön Don't separate the technique. Don't separate, yes. Don't separate the technical part persze, from the mikor technique. kezdő, akkor többet But of course you have to technikázik, focus de nem szabad more on the kihagyni. technique. And Főleg, hogy minden gyakorlatot kezdőket is mozgásba kell csinálni. Szerintem all nem of the ér things semmit has to do in movement, a helyben gyakorlatozás. practice Semmi. in A vívás mozgásból kell csinálni. all the time. Az is el kell venni. Azért az edző is nagyon jól edzve kell legyen. That's why the coach has to be very well trained and he has to be very fit. Kell- He has to be in a very good shape, very good physical condition. Of course. Kell lépjen, kell kitörjön, He has to do steps, lunges Kell all the ugráljon. time, jumps, helyesen kell csinálni a gyakorlatokat. and he has to be very correct by his movement because he is the A jeleket úgy kell eladja eleinte annyira helyesen, mintha ellenfél lenne. he has to work like if his student is a competitor, or is a És aztán real one. fokozatosan kell olyan hibákat csináljon az edző, Then hogy a later sportoló he vegye has to észre, make mistakes step by step. hogy a sportoló vegye észre és tudja megoldani. Then the student has to see what's the wrong movement or wrong steps. What okay. Any questions? Yes. Tomorrow we will continue. Oh, fine. Yeah. For today, enough, I think, because tomorrow morning we will have other questions. Yeah. Okay? We talked about giving signals with the hand and the foot as well. What did you mean about giving signals with the foot? A lábra adott jel The signal egy támadás kezdése, egy hibás kitörés kezdése, amit a indicates a bad started lunge, for example, or bad started steps. és ott a sportoló azt a tempót, azt a pillanatot el kell kapni. And the student has to catch that moment, catch that fancy time, that initiation. Any questions? Úgyhogy ez Okay. Than you saw yesterday. It's a little warming up. hivatkozták. Túl gyorsan akartam csinálni. He wants to do the little too fast. It's too fast for the student. Most a Okay? This
will be the warming up for the fist of the fencer. Még kisebb távolságú, tehát akkor nehezebb kerülni, és The distance will be much smaller többet kell újból meg a dolgok. because the student has to work with his fingers all the time. So it needs a smaller distance than before. Yeah. Oké. És most megint az lesz a gyakorlat, hogy a ellentámadás, támadás, védés, visszatérés, gyakorlat. Okay, the next will be, he will be demonstrate the signals for attack, counter-attack, defense actions, the parry system, the signals. Facem un pentru degajament, facem de angajament. Deschid, asta e rău. Apa. That was a signal for attack from the coach. Contra-atac. Signal by his body to attack. O să meargă brațul. Signals from the leg. Előkészítő támadás. So that was a preparing action. Okay, Szólj. Láttátok? have you seen it? Okay, Please. That's good. That's the pair up. You find a partner. éppen történet. The solutions will be different regarding the distance. Csak ez belül. Majd nem használom. Majd nem használom. Ja, belőle nagyon kívánok. Hogy látom, hogy you see the distance now is The distance is bigger, as you see now. The first, egy régi megoldás. this was an old version, not a good one. This first demonstration. Exemplu, să faci ce știu eu, pe presiune fandare. Okay? It's not real, tehát nem tudod megszólni. This is not real because of the distance. You cannot trust the coach. You cannot trust. Csak van. Ez jó volt. Okay? This was much better because of the distance. Because the student can trust the coach. Támadás, ilyen nagy távolságból, ideális. Én nem The attack from this nem distance indulok el is ilyen nagy not távolságból real. megszólni, mert ki tud védeni pillanatok alatt. You can take parry in a minute, in a second. És akkor cselesen fogok támadni. So, coach will attack with a feint. És a sportoló, mert ő kell megoldja az én támadásomat, Because the student has to find some solution. akkor kompozit parád. Összetett parádot használ. Összetett parád. She has to do some compound parry. You will see that. Oké? Okay. Na, most összekötünk egy pár dolgot csinálni. Okay. We will No, connect akkor facciamo a couple of things. Dai, dai.
Még mondjad el, hogy nagyobb távolságra meg kell tenni még egy cser, vagy If you are working in a bigger distance, you have to use another feint. Or legális. Another disengage. Disengage. Okay? Na, let's So you try. have to use a feint and a disengage. Same sign in the longer distance. Ugyanaz a but jelleg, it doesn't- hasonló, azt mondtam. Nem azt mondtam, Similar. hasonló, Similar. de nagy távolságból nem, Okay. nem ajánlom. Because from a bigger distance, it's not recommended using the same signal. És az összetett támadásnak két variációja van. There will be two options for this compound attack. Indulásban is nagyon nagy a távolság. There will be very big distance between the Kritikusan two kívül nagy fences. távolság. It's more than usual. Igen. Azt meg fogom mindjárt mutatni, hogy néz ki a támadás. We will demonstrate how will it goes. És egy támadás után mondjuk feltéve, hogyha a támadás nem sikerül, If the attack will fail, és a sportoló újra előkészítésére történik valami, akkor más megoldás nincsen, csak hogy röviden hagyjuk az ellenfelet, ha meg vagyunk lepve, és újra átvett támadást csinálunk. Na jó, akkor még egyszer. Tehát azt kell mondani, hogy újra nem talál az első támadás, the first attack won't get a hit. és a következő támadás előtti elkészítés. And the next preparation Történhet egy támadás a másik oldalon. there will be another attack from the different side, Azt úgy from the oldjuk other meg, fences. have hogy to a solve that. távolságot megszakítjuk a távolságot. Úgyhogy ezt mindjárt megmutatom. Nagyobb lesz. Okay. Távolsággal Then védekezni. we can solve to defend, the student will defend himself with increased distance between him. És azután fog csinálni a Then he will do another action. És persze ezt is megmutatom, hogy lehet egyszerű, és lehet össze. It could be a simple or it could be a compound. Jó, tudósítjuk onnan, hogy nagyon fontos az, és a fagare la fam. Și mai care a făcut da, ok. Și fetele de mai frumoasă când pornesc cu tine. Da. După ce te oprești tu. I tried to make arrest. Próbáltam csinálni egy közbeszólást. Try to do a stop hit. Nézd. Don't. Did you see the signal? Nem, az áttámadás. Sorry, that was a counter attack. Not counter-attack. Huh? Attack to a pool. Is the attack. You okay? Okay. That's it. So, Percy? Ca să vadă mai bine luarea ta, dar venirea ta și luarea mea, lasă-mă să nu te lovesc cu asta. nu, lasă ghiditești. Ah, ok. Acum să fie. Poliție de pare pe unii, dai pe așa.
Okay, no problem. Huh? Stai casando, ok? 3 minutos. Sicura, quanto essere resolto? Si fa sfaldare. Yeah?